német autógyártás főszereplőjének számító Volkswagen ikonokat teremtett. Modellei az eladási listák élén szerepeltek, a mindenki által ismert és elismert Golf valóságos etalonnak számít, többszörösen az évautója lett, és mindenki ehhez hasonlít mindent, úgyhogy kövessük mi is ezt a logikát. A Golf egy nagyon jó autó, de vannak korlátai. Ha nagy helytérre van szükségünk, vagy hosszabb utakat teszünk meg rendszeresen, ahol a kényelem érzete nagyon fontos, és az, hogy ne fáradjunk el egy hosszú út során, itt nagyon megmutatkozik az, hogy egy kisebb autóról van szó, itt jön képbe a Passat. Plusz jöhet egy olyan gondolat is, hogy lássák az emberek, hogy mégis középvezetőként dolgozom, vagy saját vállalkozásom van. Beleszól az egészbe egy presztízs kérdés is, és minden kétséget kizáróan a Passat nyer a Golffal szemben. Nagyobb maga az egész autó, komfortosabb, kényelmesebb, nagyobb motorokkal elérhető, valamint a belső tér kialakítása már-már prémium közeli, amit a Golfnál egyáltalán nem mondhatunk el. A mai rész fő kérdése az, hogy megéri választani az aktuális 8. generációt, vagy jó lesz a 7. generációs is, főleg ha azt nézzük, hogy ugyanaz a motor van a két autóban, ebben 150 lóra van felpöckölve szoftverből, ebben pedig 140 lóerős úgy, ahogy azt már megszokhattuk 6-os Golfból, vagy bármilyen más modellből. Véleményem szerint nagyobb a különbség, mint elsőre gondolnánk, de mielőtt belemegyünk a részletekbe, ne felejts el feliratkozni a csatornára, valamint indítottam egy másik csatornát is, Wow Test Drive Europe néven, ahol vezetési élmények vannak duma nélkül. Sokkal markánsabb belső részt kapott a 6. generációhoz képest. Ez design szempontból nagyon jó előny, egy tökéletes presztízsnövelés történt, viszont technikailag ugyanaz, mint a B6. Ugyanazt a PQ35-ös platformot használja akár az 5-ös Golf. A 8. generációs Passat már az új, moduláris MQB platformra épült, amit használtak például a 7-es Golf megalkotásához, vagy egyes Audi modellekhez. Ez a platform teljesen más futóműbeállítást ígér. Walter de Silva volt a designer, és számomra ez az autó sokkal komolyabb, sokkal hűvösebb. Még jobban parancsolja azt, hogy a szemünk azonnal ezekre a kromcsikokra menjen. Ugyanúgy itt is megvan, viszont itt egybefut a lámpával, tehát laposítja, szélesíti az egész autót. Maga a karosszéria könnyített elemeket tartalmaz, mint az alumínium, vagy a vákuummal préselt acél, ami mind-mind egy modern technológiára mutat, amelyet a prémium autóknál is használnak. Magyarul mi veszünk egy prémium technológiával készült autót, nem prémium áron. Érdemes kiemelni ennél az autónál, hogy 2015-ben az Európa év autója lett. Azelőtt megszokhattuk, hogy a Volkswagen Passat a tágas családi autó kategóriáját jelentette a Volkswagennél és az újságíró, autós újságíró körökben is. Ez volt az első modell, amelyet úgy emlegettek, mint az A6 konkurenciája. Magyarul egy prémium autóhoz hasonlították, és az év autója választáson is olyan márkákat győzött le, mint a Mercedes, valamint a BMW, szóval a Volkswagen szintet lépett. A népautó, a családi autó kategóriájából fellépett a prémium autók szintjére. Neked melyik tetszik jobban a két autó közül? Írd meg hozzászólásban a véleményedet, valamint ha birtokodban van a két Passat közül valamelyik generáció, várjuk véleményeidet, észrevételeidet, induljunk ki a méretekből. A két autó hosszúsága alig különbözik egymástól. A B7-es Passat hossza 4771 mm, valamint a tengelytávja 2712 mm. Bőven elég. Ettől egy tágas, családias, nagy autónak érződik. És mivel tudtak elébb lépni a B8-nál? Hosszúságban meglepően 4 mm-rel rövidebb lett, oké, az a 4 mm az tényleg észrevehetetlen, senki nem látja. Tengelytávban 74 mm-rel nőtt, és az a 7,5 centi az csak érződik. Így szemre, egyből ránézésre nem látjuk, de azért tényleg kinév van a kerék. Ez még egy extra helyteret ad a hátulülőknek, plusz 7 centi, az nagyon-nagyon sokat tud jelenteni. Ha az elejét nézzük, vegyük a régit elsősorban. Itt is határozott grillünk van, két szép lámpánk, amik egy kicsit felfele hajlanak, még van jettársak is. Itt ez a rész, hogy így felkanyarodik és nem egyenesen jön, talán ez a legóriásibb különbség az új és a régi között. Itt még egy kicsit szolidabb, motorháztetőn ugye az az éles törés, ami az újnál még élesebb, és ugyanez érvényes az autó oldalán futó hűvös németségre. Figyeljétek meg, hogy tovább nyomjuk, itt rendesen válla van az autónak. Szó szerint végigfut, és amint már elmondtam, szépen lámpával egy vonalba, egy még szigorúbb motorháztető tagolás, egy nagy
egybe lapos felületet kapunk, amitől még laposabbnak érzik az autó. 1820 mm széles a régi, és 1832 mm széles az új. Fordulókörben 11,4 méter a régi, 11,7 méter az új, 13,5 cm a hasmagassága a 7. generációs Passatnak, 14,5 cm a 8. generációnak. Motorikusan szinte teljesen egyforma a két autó, ugyanaz a 2 literes Common Rail dízel van mindkettőben, turbófeltöltővel, soros 4 hengeres. Ebben az autóban 150 lóra van hangolva, ebben 140-re 320 Nm-rel, ebben 340 Nm a nyomaték. Térjünk át a Passat legfontosabb tulajdonságára, az óriási csomagtérre. Ebben a B7-es verzióban 603 literes és az ülések ledöntésével 1731 literre bővíthető, valamint ebben a B8-as típusban 650 literes és 1780 literre bővíthető. A B7-es csomagtere óriásinak néz ki így első ránézésre is, kapunk kis síneket, ahová fel tudunk akasztani dolgokat, ezen kívül ide, ha benézünk alá, akkor van egy teljes értékű pótkerekünk, emelőnk, két oldalt vannak kis akasztóink, hogyha bevásárlószatyrokat akarunk felakasztani, valamint a hátsó üléseket is innen egyetlen mozdulattal tudjuk leengedni, és így egy teljes egybe hátsó részt kapunk, amit már el is mondtam, 1731 literesre bővül, kivéve a kalaptartót persze. A B8-as verziónál nincsenek meg már azok a sínek, mint a B7-es változatban. Itt is kaptunk kis akasztókat alul is, amikhez hozzá tudunk fogni dolgokat. Ide fölül is kaptunk kis akasztókat a zacskóinknak. Találunk egy 12 voltos töltőt a hűtőtáskának, és ebben az új verzióban is innen engedjük le az üléseket, és így megkapjuk az 1780 literes teljes rakteret, persze a kalaptartó kivételével. Nagyon egyben van az autó. Itt, hogy rájöttem a rossz útra, itt is érződik azt, hogy a futómű még tökéletesen dolgozik, teleszkopok, rugók, minden rendben van. Kormány nagyon komfortos, nagyon szép ez a műszerfal is, nekem nagyon tetszik. Az új természetesen szebb úgy egybe a szellőzőkkel, de ez a régi is nagyon jó. Szép itt ez a kis klasszikus óra. Ülésfűtésünk ebben is van, automata klímánk van, elektromos kézifékünk, multivolánunk, teljesen bőrözött kormányunk, tehát ez sem egy rossz kivitel egyáltalán. És azért oda taposunk, akkor érzik az a 140 ló bőven. Nem 4x4-es ugye, de nagyon-nagyon szépen viselkedik. Kilométer szempontból még jobban állunk, mint az új generációnál, ebben 175 000 kilométer van. Természetesen ellenőrzött múltja van az autónak, ami végig követett márkaszervizben volt, végig szervizelve. Ebben is van tempomat, annyi, hogy nem távolságkövetős, mint az újban, de van benne. Elől ennek is McPherson, hátul Multilink, vagyis a térfutómű van benne, akárcsak az újabbik verzióban. Ezek az autók a komfortra és a kényelemre lettek kitalálva. Arra, hogy autópályán 130-nál ne legyen problémánk.
Nem csak amiatt, hogy újabb az autó és teljesen új generációról van szó, de megvan benne az, amit utoljára egy A4-es Audiban éreztem kombiban. Annyira fürge, annyira játékos, azonnal be tud csatlakozni a forgalomba, nem érzel rajta semmilyen lomhaságot. Annyira tudja leplezni a súlyát kombi létére, ami eszméletlen. Ennél jobban a Megane GT ST-t, vagyis egy Megane GT kombi leplezte, annak ugye 4 kerék kormányzás is volt, és 205 lóval, de eszméletlen jó. Ez a DSG váltó atom. Nagyon gyors, nagyon pontos. Én megmerném kockáztatni, hogy ugyanaz, mint az A4-es Audiban. Nagyon-nagyon jó a reakcióideje. Kihúzatja, hogy kell. Dízel létére felmegy 4500-ig, és csak ott vált. Vannak kis kormánykapcsolóink, amivel sokkal szebb az élet. Ez logikus is. Távolságkövető tempomat van az autóban, sávtartás, sávelhagyás segítő, automata vészfék, fényszenzor, esőszenzor, nagy kijelző, automata klímánk van, ugyanezt a klímarendszert találjuk meg az előző generációban is, itt egy kicsit ki van finomítva. Ez az egyedüli negatívum ebben az egész műszerfalban, ez a műanyag csík. Ez valahogy egyedül olyan kopogós, máshol mindenhol puhított. Mindenhol minőséget érez az ember, az ajtón, mindenhol, és akkor betesznek egy ilyen csíkot, ami elrontja az egészet, de nincs zongorala. Ide megkapjuk a kapcsolókkal elő az indukciós töltőpadunkat, mondjuk egy kicsit rossz helyen van, ki- és betevés szempontjából. Start-stoppal indul az autó, ugye, automatikusan észleli a kulcsunkat, amin már nincs kinyitható bicskarész, de nem is kártya, nem az a legmodernebb dolog, konzervatív és az új közötti. Van 2 darab pohártartónk, recézett aljal, gumiból, hogy ne zörögjenek a cuccok. Elektromos kézifék, autóhold, amit szeretünk, 12 voltos töltő, könyöklőben USB és jackbemenet, kényelmes ülések, állítható combtámasszal, körülbelül egy olyan 1-2 centit változtat, de ez pont elég ahhoz, hogy számomra, én 1,80 magas vagyok, 85 kg, tökéletes lett. Oldaltartásunk nagyon jó, annak ellenére, hogy 183 000 kilométerben van, végig szervizelt múltja van, és garancia áll az autó mellé. Ez is már egy kedves kliensünké. Nagyon jó a B7 is, tényleg menetdinamikában csak a helyből indulásoknál vesszük észre, ha már fel vagyunk gyorsú előzéseknél mindenhol, az is tökéletesen viszi, és nem érzed a súlyát. Ez az autó jobban szigetelt, minden olyan hirtelenebb, pedig abba kevesebb a kilométer. Jól gondoljuk meg, melyiket választjuk. Én ezt a B8-as újabbik verziót választanám, természetes, hogy a kettő között egy óriási árkülönbség van, de mindenképp azoknak, akik részletben gondolkodnak, ha már részletet veszünk fel, akkor inkább az újabbik verziót válasszuk. Szeretnél megvásárolni a 7-es Passatot, vagy szeretnél magadnak egy ilyet? Hívj engem telefonon a 0722 520 959-es számon, és rendelünk neked külföldről egy hasonló autót. Minden autónkhoz garanciát adunk, úgyhogy bármilyen autó érdekel, nyugodtan hívj engem. Ezen felül több mint 200 használt autóval dolgozunk stockról, Székelyudvarhelyen a Bethlenfalvi út 298 szám alatt az Autogroup Simó Dacia és Renault képviselet szomszédságában. A Renault Selection márka független használt autó hálózatnál megtaláljátok kollégáimat is, Marosi Andorás Lajost vagy Tódor Csabát, mindketten elérhetőek a 0755 107 102 vagy a 0755 107 110-es számon. Az autókat lehet vásárolni részletre, leasingre, valamint van autóbeszámítási lehetőség is. Köszönöm támogatóimnak, a Renault Selection márka független használt autó hálózatnak, az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek, a Figaro Company gyertyakészítő műhelynek, az EcoCar Skoda képviseletnek, ezen felül külön köszönet jár a tesztelők.hu-nak és a Car Guys Paradise-nak, fontos támogató a Baróka lakópark is, de a legeslegnagyobb köszönet csak is nektek jár. Köszönöm szépen, hogy támogattok, hogy velem vagytok minden héten, és vigyázzatok magatokra, vezessetek óvatosan. Sziasztok!